Hello, üdv mindenkinek, sziasztok! Ez egy teljesen, totálisan rendhagyó és rendkívüli adás lesz, ugyanis nem otthonról, nem a konyhából, és nem is a kertből fogom ezt az adást, ezt a főzést megcsinálni, hanem egyenesen a tengerpartról, innen a tenger mellől, a sziklákról, úgyhogy vágjunk bele, következik! Szóval az egész történetnek az a lényeg, hogy megcsinálom azt, amit eddig még nem csináltam meg. Imádok sütni, imádok főzni, de általában mindig van valamiféle rákészülés jelleg a történetnek, receptet keresek, átnézem, kipróbálom, begyakorlom, mit tudom én. Itt nem volt semmi ilyesmi, itt egészen egyszerűen csak arról szólt a történet, hogy eljövünk, tudtam azt, hogy akarok csinálni egy videót, hoztam magammal a grillt, de nem hoztam magammal semmi mást. Úgy voltam vele, hogy nyilvánvalóan itt sokkal jobb alapanyagokat fogok találni, mint egyébként bárhol máshol. Kerestem egy-két dolgot, tintahalat találtam, amit most éppen meg akarok csinálni, és nekem is unikum volt meg újdonság, mert végre meg tudom mutatni azt, hogy például a tintahalat, hogyha egészben vesszük meg, akkor hogyan is kell megtisztítani. Fogom, és a fejet a törstől elválasztom nagyjából a nyaknál, majd a fejrésznél a szemek fölött fogom elvágni azokat a kis apró csápokat, kapaszkodókat, azt külön meg tudom grillezni, és ezt követően jön a test. A testből kihúzom, megkeresem ezt a szépiacsontot, egy átlátszó vázat, ami tartja magát az egész állatot, fogom, kihúzom egybe, aztán fölbontom az állatot, és onnantól kezdve tényleg csak a belső szerveket kell kivenni, sőt, nem csak hogy a belső szerveket, hanem azt, amit találok benne, ugyanis rögtön a legelső bontásánál, mivel szembesültem, egy még emésztetlen kis hal volt a gyomrában, úgyhogy így néz ki, amikor megeszik valamit egy tintahal. Majd így megtisztítva ment egy pálcba, amiben méz került, oregano és paprika. És innentől kezdve nem kellett, hogy más történjen, csak elteljen 24 óra a pácban, és készen állunk a grillezésre, készen állunk a sütésre, amit most tényleg itt faszén fölött, nyílt tűzön, a tenger mellől, mint az ősemberek, mint az igazi, klasszikus ősemberek csinálunk meg. Szóval tintahal grillen, lepényben, és mellette pedig azt gondoltam, hogy ha hülyék vagyunk, akkor legyünk teljesen hülyék. A fügekaktusz itt özöngyom. És a fügekaktusz pedig a kaktuszok azon fajtája, ami tipikusan tökéletes étkezésre, és főleg Mexikóban gyakran használják is. Úgy gondoltam, hogy kipróbálom, két opció van. Egy. Nem találtam el, hogy ez a kaktusz, fügekaktusz, és akkor nem ehető, innentől kezdve nem tudom, mi fog történni, úgyhogy inkább ne másoljátok le ezt a videót. Kettő. Eltaláltam, a fügekaktusz az fügekaktusz, grillezem, és megnézzük, hogy így milyen lesz. Mondom, lepényben, kicsit citrommal, és mivel a tintahal mellé vettünk még apró halat is, apró hal és kagyló is kerül még a terítésre. Kezdjük! Van egy vágódeszka, van egy tálca, ezek most itt külön jönnek, ezekkel majd dolgozni fogunk, és a már bekészített faszén. És innentől kezdve tényleg nincsen más dolgom, mint hogy megvárom, hogy gyönyörűen varázsolni fog, és onnantól kezdve indul a sütés, és pillanatok alatt kész lesz. Jöhet rá tintahal! Oldalanként éppen, hogy csak néhány perc kell neki, abszolút nem sok. Tehát tényleg nagyon-nagyon keveset kell rajta tölteni. Próbáljuk megmenteni a húsokat, hogy szépen süljenek. Oké, szóval kóstolás, készen vagyunk, elkészült a tintahalas lepény, benne kaktusszal, sült halakkal és mindenféle kagylóval, meg nem tudom még mivel, sült citrommal, azt egyébként pakolunk is rá. Szóval abszolút jó lett a történet, picit édeskés nyilván a mézes máz miatt ez az egész sztori, és aztán ráadásul még nem is sóztam, de így a kaktusszal együtt, ami gyakorlatilag egy, nem is tudom mihez hasonlít talán, mint hogyha egy óriási zöldbab lenne, nagyjából ahhoz tudnám hasonlítani, de mindegy, lényeg a lényeg, hogy tök jót próbáltam, tök jól esett, jó volt így sütni faszén fölött kint a természetben, kint a tengerparton, úgyhogy akarok még gyakrabban ilyet, még az is lehet, hogy a következő szezonra kiköltözök a tenger mellé, és majd onnan fogom csinálni videókat, nem tudom, meglátjuk, jön még onnan, ahonnan ez jött, úgyhogy ha tetszett, akkor kövessetek, nyomjatok egy lájkot erre a videóra, és akkor tudni fogom, hogy szeretitek az egészet. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!